Jó napot kívánok! Marcéváros önkormányzatának január 23-ai testületülését megnyitom, megállapítom, a képviselőtestület határozott képes. A 10 megválasztott képviselőből 8-an jelen vagyunk. Kisnei László alpolgármester úr hivatali elfoglaltság miatt nem tud részt venni a mai testületülésen, míg Májér István képviselő úr perceken belül reményeink szerint csatlakozni fog hozzánk. Már meg is történt a csatlakozás. Tehát akkor már a jegyzőkönyv számára is jelzem, hogy 9-en vagyunk jelen a tisztagú testületből. Mai képviselőtestületi ülésen az írásban korábban megküldött előterjesztéseket tárgyalnánk meg annyi korrekcióval, hogy javaslom a tisztelt képviselőtestületnek, hogy a 6-os számú előterjesztés, ami a 2627/6-os számú ingatlan értékesítésére vonatkozik, a Cilabeg melletti terület, vagy árokról van szó, hogy mindenki értse. Azt javasolnám a testületnek, hogy majd február 13-ai testületülésünkön tárgyaljuk részben más formában. Egyrészt egy vagyonrendeletünk értelmében bizottsági hatáskör maga az érték miatt az értékesítés. Másrészt viszont csak a testületnek arról kellene dönteni, hogy a forgalom képtelen vagyonból kivonja, de ez viszont rendeletmódosítás, teges jegyzőasszonnyal konzultálva, ezt célszerű lenne úgy megcsinálnunk, hogy a földhivatalnál is gyorsabban átmenjen az egész, hogy egy rendeletmódosítás megelőzni, minden február 13-ára elkészítene a hivatal, és célszerűbb akkor egy lépésben megtárgyalni, mert könnyebb akkor utána az egésznek a lebonyolítása. A másik, amit szeretnék jelezni, hogy jegyzőkönyv számára, hogy a Horváth Kut Virág utcai ingatlan felajánlással kapcsolatos előterjesztést az formálisan most szavaznánk meg, hogy nem nyílt ülésen, hanem tekintettel, hogy érdekeltek vannak benne, nem zárt ülésen tárgyalnánk. Tehát aki ezekkel együtt fogadná el így a napi rendi pontokat, van-e valakinek ezzel kapcsolatban megjegyzése? Így elfogadja, azt kérem, hogy készfenntartásra szavazzon. Köszönöm szépen, egyhangú. Első előterjesztés tájékoztató a gyék bérbeadásának, tanulók ellátásának tapasztalatról szóló előterjesztés. Az írásbeli előterjesztésben gyakorlatilag mind a Gyék 2000 Kft. Részéről ügyvezető úr, akit üdvözlök ez alkalommal, hogy itt van a teremben, másrészt a hivatali előterjesztés is tartalmazza, hogy a Kft. Kötelezettségeinek eleget tett az elmúlt időszakban. Az előterjesztés tárgyalt az Oktatási Bizottság, megadom a szót Markard elnök úrnak. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselőtestület, a bizottság az előterjesztést megtárgyalta, a beszámolót elfogadta és egyhangulag javasolta elfogadásra a mai képviselőtestületi ülésre is. Köszönöm. Köszönöm szépen. Kinek van kérdése az előterjesztéssel kapcsolatban? Ki kíván hozzászólni? Hódos Árpád képviselő úr. Köszönöm szépen. Polgármester jegyzőszöny, elolvasva az előterjesztést, illetve beszámolót, hát egy számunkra, képviselőtársaim számára is ismert ennek az intézménynek az évi működése, és nem csodálkozhatunk azon, amit ide a gyék vezetője úgymint leírt nekünk az előterjesztésben. Én a hozzászólásomban inkább is egy kérdést szeretnék fogalmazni a polgármester úrhoz, már bizottság ülésen is megtettem, itt írja, a beszámoló vagy az ügylet a bankkal lejárt, tehát egy hitelt vett föl a vállalkozás, és azt szeretném kérdezni itt a polgármester úrtól, hogy ezzel kapcsolatosan ez a kötelezettség az önkormányzat részén miért nem jött létre, hogy a úgymond kezesként, vagy hogyha szó szerint elolvasom, a hitelügylet a bankkal létrejött, csak az önkormányzatnak nem sikerült a szerződést megkötni, holott a polgármester úr egyértelműen kihangsúlyozta, hogy a hitel felmerülő költségek az önkormányzat átvállalja, illetve garantálja. Hogy ezzel kapcsolatban, hogyha a polgármester úr elmondaná, hogy mi a történet, illetve nekem az a javaslatom, hogyha ezen vállalkozások, és itt gondolok már majd a következő napi rendi pontban a sportcsarnoknak a működésére is, ami ebben az évben szintén ilyen hitellel volt úgymond életbe tartva, és ezek a vállalkozók vállalták azt, hogy szó szerint ezek a vállalkozások ne menjenek csődbe, és az önkormányzatot se rángassák olyan helyzetbe. Én azt gondolom, hogy ez mellett nem lehet szó nélkül elmenni, és javaslom, hogy mind a két
vállalkozásnak majd az önkormányzat úgymond mondhatom azt is, hogy köszönje meg, hogy ebben az évben így járt ezen dolgokhoz, és a gyék esetében azok beszállítók, vagy támogatóknak is nevezhetjük őket, akik ezt végig tűrték és vállalták ezeknek az ódímát, hogy elismerését fejezze ki ezzel a testület. Köszönöm szépen. További? Dr. Dénes Zsolt. Tisztelt polgármester, köszönöm, tisztelt képviselőtársaim. Ugye itt a egyes, illetve hát a hódos képviselőtársam a kettes napjendi pontot is említette, én is úgy meg kell említsem, nem teljesen ugyanaz a két ellátás, de mégis hasonló konstrukcióról beszélünk. Ugye a gyermekétkeztetés tulajdonképpen önkormányzati feladat, és a kiszervezéseknél mindig én két veszélyt látok, az, hogy a minőség romlik, és az árak elszaladnak. Ezt egyébként más intézményeknél megtapasztalhattuk, vagy máshol. Én úgy gondolom, hogy mindkét esetben itt erről nincsen szó, mert megfelelő módon, hát hogy mondjam, tudja kézbe tartani az önkormányzat, én azt gondolom az árakat is, és talán a minőséget is. Arra reflektálnék, hogy a szolgáltatót minősítő, tehát a szolgáltatást igénybe vevő iskolák, illetve tanulóknak mi a véleménye. Ugye minden évben ezt bekérjük, nagyjából hasonló dolgokat írnak le, azért örömmel tapasztalom, hogy két dolgot megjegyeznek, hogy egyrészt pár dologban, és nem soha fel, 10 pontba körbe hozta minden két iskola a problémákat is, és a pozitívumokat is, de egyrészt jelzik, hogy javulás tapasztalható, illetve jelzik azt a szándékot, ami a gyermekellátás elsődlegességét jelzi számomra. Tehát az, ha például mondjuk kevesebb ételt rendeltek a pedagógusok, és a hiány keletkezik, akkor azonnal pótolják, tehát gyakorlatilag, ami nem önhibájukon kívül keletkezik, azt is orvosolják, mert elsődleges számukra a gyermekek ellátása, pedig egy vállalkozóról van szó, mondhatnánk azt, hogy a profit kellene, hogy az első szempontja legyen. És ez, hogy az ellátás az elsődleges, ez megmutatkozott ott is, hogy amikor ellátási problémák, finanszírozási problémák jelentkeznek, ők akkor is helytálltak, akár úgy, hogy saját magukra vállaltak például hitelfelvételt. Ugye a finanszírozás egyik oldal az önkormányzatok részéről történik, és ez nem csak a MACI önkormányzat, hanem a többi vele szerződésbe álló önkormányzata is jellemző a késedelmes fizetés, illetve sajnos a másik oldalról is, amikor tanulóknak kell a díjat befizetni. Egyébként ezt magukra vállalták, és egy plusz teher, hogy direktben szedik be, és hát ott is gyakran késedelmes, vagy nem behajtható problémák keletkeznek. Én azt gondolom, hogy ezért a szolgálatért szintén köszönet illeti őket. Van egy-két megjegyzés, és nem akarok itt pedagógus lenni, de mindig vita a pazarlás, ami a gyermekek részéről megnyilvánul, és itt a pedagógus kollégák azt javasolják, hogy amihez nem jónak hozzá a gyerekek, vagy láthatóan nagy a pazarlás, az többet ne is főzzenek. Magyarul fordítva kb. Ez van az ajánlásban. Én ezzel nem feltétlenül értek egyet, mert nem biztos, hogy az étel minőségével van baj. Én azt gondolom, ez nevelési kérdés is, részben nyilván a szülői háztól hozott nevelés, részben hát a pedagógusok révén valami. Tehát ugye húst hússal nem lehet enni azért, tehát szükség van vitaminok az zöldségekre is. Egyébként ezt orvos kollega ellenőrzi nyilván az étrendet, tehát azt gondolom, hogy ez megfelelő. Hogy mi lenne a megoldás, itt azt nem tudom, de nem feltétlenül a kitérés a gyermekek ízlése elől, hanem valami más megoldás. Rendszeresen visszatér a kártya kérdése is. Mi is már gondolkodtunk ezen, mondjuk ez egyrészt terhelné anyagilag a vállalkozót, akinek az elmúlt év azért nem volt, itt a kint lévőségek miatt nem volt szerencsés, de a másik oldala pedig az lenne, hogy ha élesben csinálják, ugye a kisgyermek otthon fogja felejteni a kártyát 30 vagy 25 napból, lehet, hogy csak kétszer, de akkor nem kap ételt. Tehát azért igen, vannak helyek, ahol ezt így üzemeltetik, de ha ezt élesben játsszuk, akkor viszont a hátránya is jelentkezik, hogy akár gyermek hibájából, vagy a szülő hibájából, vagy be nem fizeti, és nem lesz érvényes a kártyája, akkor nem fog étkezni. Tehát azért meggondolandók az ilyen javaslatok is. Tulajdonképpen azt gondolom, hogy itt a költségek miatt is nem tud tovább lépni ebben a szolgáltató, de van egy ilyen humán oldala is, amiben nem is biztos, hogy szükséges. Én... Jó,
Köszönöm szépen, nagyjából ennyit akartam, és én is azt gondolom, hogy a szolgáltatást köszönet illeti. Egy dolgot kiemelnék, amit mind a két intézmény jelzett, az edények tisztaságára vonatkozólag. Én azt gondolom, ez is rendkívül fontos kérdés. Tehát részben azért ugye az elhasználódás miatt ütöttebb, kopottabbak a poharak, tálcák, stb. Tehát nyilván ez anyagi kérdés. A mosogatás az talán nem szabadna, hogy az legyen, tehát azt gondolom, hogy ott feltétlenül, ha ez mindenhol észrevétel volt, akkor ott azért javulást várnék kell. Köszönöm szépen. További. Végével kezdem, a bizottság ülésen ügyvezetőigazgató úr egyértelműen pozitív választ adott arra, hogy mindaz, ami tisztasággal kapcsolatos probléma felmerült, azokat orvosolni fogják. Azt is hozzátéve, hogy ebbe azért szerepet játszik néha az is, hogy otthonról hozott különféle italporok elszínezik a poharakat. De a lényeg, hogy természetes, hogy a higiéni az nagyon fontos. Az elhangzottak egyetlen egy dologra reflektálnék, amit Hódos képviselő úr említett. Tehát, ugye elmondtam gazdasági bizottság ülésen, ezek szerint nem kellően érthetően, hogy ahhoz, hogy a két KFT hitelt kapjon, ahhoz nem a két szép szemük kellett, hanem az önkormányzat mögé állása a vállalkozásoknak. És ezt a létező legkeményebb feltétel előtt tettük nem két fél közötti magánokiratba, hanem a közjegyző előtt közjegyzői okiratot írtam alá. Annál többet ebbe nem lehet tenni, meg nincs is értelme, mert a közjegyzői okirat az lényegesen fajsúlyosabb és fontosabb ilyen szempontból, mint az, hogy magánokiratot szerkeztünk még mellé. Egyébként meg a kifizetések megtörténnek folyamatosan, tehát működik a rendszer. További. Aki elfogadja az előterjesztést, kérem készentartásra szavazzon. Köszönöm. Ellene tartózkodás. Egy hangú. Köszönöm szépen. Következő előterjesztés központi tornaterem bérbeadásának tapasztalatairól. Szintén köszöntöm az ügyvezető urat. Ugyanazt tudom elmondani, mint az előbbi esetben, hogy a KFT minden szempontból a vállalat kötelezettségeinek eleget tett. Előterjesztést tárgyalt a két bizottság, a gazdasági bizottság, meg adom a szót Mayer elnök úrnak, mint az idegenforgalmi és sportbizottság is. Polgármester úr, tisztelt képviselőtestület! A pénzügyi gazdasági bizottság az előterjesztést megtárgyalta, és az előterjesztésben lévő határozati javaslatot 8 igen szavazattal tartózkodás és ellenszavazat nélkül javasolta a képviselőtestületnek elfogadásra. Köszönöm szépen, Hosszú András elnök úr, a mikrofont kérem odaadni. Tisztelt bizottság, tisztelt polgármester, tisztelt jegyzőasszony, a bizottság egyhangulag elfogadta a csarnok beszámolóját, annyi kiegészítéssel, hogy dicséretet érdemel a Csarnok Kft. Ügyvezetőigazgató és a Csarnok Kft. Összes dolgozója a színvonalas munkáért, és azért a pénzügyileg nehéz különbe tett pozitív magatartásért, amit a marciak és a marci polgárok irányába támasztottak. Javasolta a Hódos képviselőtársam, és elfogadta a bizottság egyhangulag. Köszönöm. Köszönöm szépen. Kinek van kérdése az előterjesztéssel kapcsolatban? Ki kíván hozzászólni? Kérdés, hozzászólás nincs. Aki az előterjesztést elfogadja, kérem készentartásra szavazzon. Köszönöm. Ellene tartózkodás egyhangú. Köszönjük szépen mindkettő szolgáltatónak, további jó munkát kívánunk. Következő előterjesztés 3 számú előterjesztés egész szociális bizottság megválasztás óta végzett munkájáról értelemszerűen tárgyalta az egész szociális bizottság. Megadom a szót Dénes Zsolt elnök úrnak, hogy kíván szóbeli kiegészítést fűzni hozzá. Köszönöm szépen. A bizottság mondhatnám megtárgyalta, de végülis vita nélkül elfogadta egy hangulag a beszámolót. Akkor most, ha jól értettem, polgármester arra célzott, hogy elnökként szóba. Nagyon sokat nem szeretnék ezzel kapcsolatban mondani, de mégis pár dolgot kiemelnék, 3-4 dolgot. Egyik az, hogy a bizottság munkája a korábbi ciklushoz képest megnövekedett, ezt nagyjából tudtuk, mert a képviselőtestületi döntés volt a háttere, tehát nagyon sok átruházott hatáskört a bizottság tárgyalt, és ebből adódóan több volt a munka, több volt az ülések száma, mint egy 20%-kal statisztikailag nézem az előző ciklushoz képest. És örvendetes számomra az, hogy ezt a megnövekedett feladatot
mondhatnám, bírta a terhelést a bizottság, külsős belsős tagok, mert kettő eset volt a ciklusban, amikor határozatképtelen volt az első alkalommal, de az két napon belül határozatképessé tudtuk tenni, tehát újra összehívva működött a bizottság, tehát érdemi döntések nem halogatottak, hogy úgy mondjam. A részvételi arány az előző ciklusban is volt egy ilyen statisztika, most úgy alakult, hogy a külsős tagok részvételi aránya az durván 70-68,9% a képviselőtagok is ugyanebben az arányban vettek részt a bizottság munkájában. Ha a frakciókat vizsgálom, akkor mondjuk a Fidesz-KDNP frakció 74,8%, a Macsos Otthonunk Egyesület 49,3%-ban vett részt az üléseken. Lényegében a másik, amire büszke vagyok, az már az előző ciklus utolsó évében is megkezdődött, egy pályázati rendszer. A képviselőtestület ugye 1 millió forintot biztosít a bizottság hatáskörében elkölteni, és úgy gondoltuk, hogy ennek a legalkalmasabb, leghatékonyabb és talán legigazságosabb módja, hogy a pályázati rendszert vezetünk be, és az elmúlt években jelentős pályázati élet folyt, bár ez hullámzott az évek során, de tudtuk támogatni a Máltai Szeretett Szolgálatot, a bölcsődét, úszónapközit, házi segítségnyújtásban, a SZESZ-nek nyújtottunk segítséget, krónikus betegek ellátásában, a gyermekosztályon a sószobát tudtuk támogatni, a szívbetegek alapítványát, szűrővizsgálatokkal, stb. Tehát én azt gondolom, hogy ezek hasznos célra mentek el. Egy kicsit én hangosan gondolkodtam a bizottság ülésen, hogy mivel megváltozott azért az önkormányzat, hát nem is a kötelező feladatom, az nagyjából az volt, csak beszükült az ellátás, tehát szigorúan csak az alapellátás a mi hatáskörünk, hogy esetleg meggondolandó lenne, hogy elsősorban ezeket a támogatásokat az alapellátásra fordítsuk-e, vagy bármilyen a MACI területén működő szervezetet támogassunk, ugye eddig ez volt a szokás. Ami még büszkeséggel tölt el, bár itt is képviselőtestületi döntés áll a háttérben, az a lakáscélú kölcsönök törlesztéséhez nyújtott segítség, amelyet a hitelválság kialakulásakor mondhatnám, hogy azonnal reagált a képviselőtestület, és egy alapot hozott létre, és összességében több mint 6 millió forintot fordítottunk a ciklusban erre a célra. Azt gondolom, hogy ez 5 és 15 ezer forint volt esetenként helyzettől függően. Én azt gondolom, hogy talán abban a helyzetben ez az adott családok számára nyújtott valódi segítséget. Végül köszönetemet szeretném kifejezni egyrészt a bizottság tagjainak, hogy ezt a megnövekedett munkát, részvételt bírták és jelen voltak, és munkájukkal segítették a jó döntések meghozatalát, illetve legalább ekkor a köszönetet érdemelnek azok a hivatali dolgozók, akik a döntés előkészítésben részt vettek, mondhatnám zökkenőmentesen, mert alapvetően azért, ha a ciklus egészét tekintem, tulajdonképpen jól előkészített döntések voltak, és könnyű volt a döntéshozatal is. Én köszönöm szépen a hozzászólás lehetőségét. Ha valakinek kérdése van hozzám, akkor tudok, akkor válaszolok. Köszönöm. Kinek van kérdése az előterjesztéssel kapcsolatban? Ki kíván hozzászólni? Én is úgy gondolom, hogy sok munkát vállalt magára a bizottság, sok esetben talán olyanokat is, amelyeket nem lett volna, vagy nem volt célszerű, és ezeket ugye korrigáltuk is a legutóbbi működési szabályzat módosításkor, amikor prompt és gyors döntésekre van szükség, illetőleg amikor a jogszabályok egyértelműen behatárolják a döntés lehetőségét, tehát nem biztos, hogy indokolt, hogy bizottsági hatáskörbe legyenek. Én is úgy gondolom, hogy az egyik legfontosabb dolog volt az elmúlt időszakban az, hogy a devizahiteleseket tudtuk, vagy problémába kerülteket tudtuk támogatni. Itt azért meg kell jegyezni, hogy ez a hivatal munkatársainak kezdeményezésére jött létre az egész gondolat, méghozzá 2009 májusába, tehát az előző ciklusban született a döntés, részben áthúzódott maga az egész folyamat erre az időre. A részvételi arányjal kapcsolatban azért egy apró megjegyzést tennék, nem
feltétlen azért, hogy védjem a Magyar Otthonunk frakció tagjait, akik ugye összesen hárman képviseltek a bizottságba, és ha ebből egy fő Varga Zoltán másfél évi külföldön van, akkor bizony a háromból, ha egy állandóan hiányzik, az eleve 66%-ról indul. Tehát így nem lehettek jelen. Az utóbbi időben azt gondolom, hogy ez meg is változott, amióta újra Magyarországon tudott munkát vállalni. Összességében javaslom a testületnek, hogy fogadja el az előterjesztést. Ki elfogadja, kérem, készen tartásra szavazzon. Köszönöm, ellene tartózkodás, egyhangú. Következő előterjesztés, Bodrogi Csaba Marci Szakképző Intézmény vezető beosztásán pályázatnak a véleményezése a Klik számára. Természetesen nem százalékos arányban fogunk véleményezni, hanem annak megfelelően, hogy a testület szabályai szerint támogatta vagy nem támogatta. Az előterjesztés tárgyalta az Oktatási Bizottság, megadom a szót Markard elnök úrnak. Tehát polgármester, tisztelt képviselőtestület, valóban az volt a feladatunk, hogy véleményezzük. Ez egy kicsit eltér a korábbi gyakorlattól, hiszen korábban, amíg önkormányzati intézmények voltak, addig a döntés született itt a képviselőtestületben. Most véleményeztük, a bizottság megtárgyalta, és Bodrogi Csaba pályázatát elfogadta és támogatta. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás. Javaslom a testületnek, hogy támogassuk Bodrogi Csaba igazgatói kinevezését és irányirányú választ írjunk a Klebersberg intézmény fenntartó központnak. Aki egyetért, kérem készentartásra szavazzon. Köszönöm. Megállapodott a testület egyhangú szavazással, ellenszavazat nélkül, 9 igennel támogatta Bodrogi Csaba kinevezését. Következő előterjesztés, már felkészülés a 2014-2020-as Európai Uniós tervezési és pályáztatási időszakra. Összhangban a kormány elképzeléseivel, az országos fejlesztési és területfejlesztési koncepcióval, mely azt mondja, hogy a várostérségek kiemelt támogatásokat kaphatnak címezve, ezeknek a várostérségeknek lehetőleg homogénnek, egységesnek, statisztikailag követhetőre kell lenni, magyarul a járásra vonatkoznak, város nélkül nem alakulhatnak meg. Ezt kérem a testület támogatását, a lehető leggyorsabban létrehozzuk azt a helyi akciócsoportot, ami aztán legalábbis jelenlegi előkészítések szerint a következő 2020-ig terjedő időszakban mindegy 1,5 milliárd-2 milliárd forint közötti összeggel rendelkezhet majd. Előterjesztést tárgyalta a Gazdasági Bizottság. Májer elnök úr. Tisztelt polgármester, tisztelt képviselőtestület, a bizottság az előterjesztést támogatta, illetve tárgyalta, és ellenszavazat nélkül 8 igen szavazattal javasolta a testületnek elfogadásra. És a bizottság ülésén is elhangzott, és itt is kihasználom a televízió nyilvánosságát, hogy tehát ez egy olyan, tehát ez az akciócsoport, ez egy olyan szerveződés, olyan szervezet, hogy tehát ebben minél előbb be kell lépni, tehát minél előbb bent vagyunk, minél előbb a tagjai vagyunk, annál inkább jobban tudunk ténykedni, tehát mindenféleképpen ebben nagyon hasznos bent lenni, hogy a polgármester úr is elmondta, tehát azért itt egy olyan források vannak, hogy nem áthatja ebbe a témában, minél előbb a sorsunkat a kezünkbe veszünk. Tehát egyhangulag támogatta a bizottság. Szóval szépen, kinek van kérdése, hozzászólása? Aki az előterjesztést támogatja, kérem készen tartásra szavazzon. Köszönöm, egyhangú. 9 igen szavazattal a testület támogatta az akciócsoport létrehozását. A 6-os számú előterjesztést, ahogy mondtam, levettük a napirendről. 7-es számú előterjesztés, az adósság átvállalással kapcsolatos ütemezés, ahhoz szükséges nyilatkozatok megtétele, ahogy ismert a tisztelt testület előtt, ugye a kormány döntése értelmében várhatóan február 28-áig megtörténik a fennmaradt 10 000-nél nagyobb településeknél az adósságvállalás, ugye folyamatosan lehet látni a hírekből, hogy hol melyik megyébe folytatták ezeket a tárgyalásokat. Somogyban még nem történt meg a tárgyalás, de azt már pontosan tudjuk például ettől függetlenül, hogy a bankok február 19-20-án kívánják velünk aláírni a megállapodásokat, tehát addig mindenképp az egész folyamatnak le kell futnia, tehát nagy valószínűség, hogy 28-án valóban befejeződik ez a folyamat. Erre kérem a testület felhatalmazását ezek aláírására, a folyamatos tárgyalásra. Kérdés. Ja, tárgyat a Gazdasági Bizottság, elnézést. Elnök úr. Tisztelt polgármester, tisztelt képviselőtestület, a Gazdasági Bizottság ezt az előterjesztést is tárgyalta, és 8 igen ellenszavazat és tartózkodás nélkül szavaztuk meg, és a bizottság ülésre ugye ez elég, tehát később jött ez az előterjesztés, de
mindenképpen azt mondtuk, hogy meg kell szavazni, mert ugyanez a, ez a helyzet, mint az előző napi rendi pontnál is, hogy tehát minél gyorsabban tudjuk megtenni, és minél inkább legyen meg a testületi határozat, hogyha ma úgy szavazunk, akkor ugye a mai napon meg is van a testületi határozat, és akkor ez azt jelenti, hogy megint itt a települések között, szinte az első között tudtuk ezt a döntést meghozni. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás. Hozzászólás. Dr. Dénes Zsolt. Köszönöm szépen. Azért én úgy ítélem meg, hogy talán azt is megkockáztatom, hogy történelmi helyzet előtt áll az önkormányzat, még ha a döntésünk talán nem is nevezhető annak, mert viszonylag egyszerű és egyértelmű ez a döntés az előterjesztés alapján, de emiatt pár gondolatot engedjenek meg. Ugye sokszor hallották már kedves nézők is, hogy az elmúlt, hogy mondjam, időszakban, ami tulajdonképpen a rendszerváltás óta érteként, tehát az elmúlt mondjuk 24 éve, ugye a különböző kormányok egyre több funkciót, feladatot raktak az önkormányzatok vállára, és mindezt úgy, hogy nem megfelelő, hát financiális kiegészítéssel tették. Ebből adódott egy óriási diszkrepancia, tehát magyarul az, hogy a feladatok több pénzt követeltek, mint amit a kormányzat jutott, tehát ebből egy működési hiány alakult ki, és nagyon jól emlékszem az összes azóta lévő gazdasági bizottság elnökének a költségvetési első mondatára, hogy a működési bevételek nem fedezik a működési kiadásokat, tehát nagyjából itt erről volt szó. És emiatt egy önkormányzati eladósodás indult meg, illetve volt egy másik pontja is, vagy lába is ennek, az, hogy az uniós pályázatok megnyilásával az világosan látszódott, hogy abból kimaradni nem szabad, tehát azokat a beruházásokat, amit ilyen módon el lehet érni, azt el kell érni, csak ehhez önrész kellett. És mi is úgy gondoltuk annak idején, hogy ehhez pénzt kell biztosítani, és ekkor történtek az ünnepi kötvénykibocsátások, amiket hát, mint az első, az elcsúszott részben működési kiadásokra is, de alapvetően azt mondhatom, hogy szigorúan fejlesztésekre, illetve pályázati őrészre fordítottuk, de lényeg az, hogy mégiscsak hát adósság keletkezett belőle. És azt gondolom, a fordulópont az ott van, hogy az eladósodást azt meg kellett állítani. Ebben egy kicsi szerepet talán mondhatnám, ennek a képviselőtestületnek is van, mert megalakulásunk után azért nagyon csak másfél évig azon törtük a fejünket, hogy hogyan lehet ebből a csapdából, ebből az adósság csapdából kikeveredni, és akkor megpróbáltuk átszervezni az intézményeket, sok vita volt, talán emlékeznek, hogy mit adunk át, hogyan adjuk át, stb. De én azt gondolom utólag is visszatekintve, hogy azokat a döntéseket, amiket akkor meghoztunk, azok mind a takarékosság irányában, a működés megtartása mellett hatottak, tehát én azt gondolom, hogy lényegében jó döntések voltak itt summázva, azt kell, hogy mondjam. És ez követte egy második fordulat, amikor a kormány hát különböző feladatokat átvállalt, vagy visszavállalt, mondhatnám így is az önkormányzatoktól. Elsősorban ugye itt a részben a kormányhivatalokra gondolok, részben az oktatás átvállalása, a járóbeteg szak, illetve a fekvőbeteg ellátás átvállalása. Már kétségtelen, amit a polgármester szokott hangoztatni, hogy a finanszírozásba is belenyúltak. Én ezt többé-kevésbé természetesnek tartom, de én azt gondolom, hogy összességében mégis a jelentős fordulat bekövetkezése megtörtént, és mindezt még egy törvényi szabályozás is úgymond kötelezővé tette, hogy az önkormányzatok nem tervezhetnek hiányt, és a 13-as évre már nem nagyon tervezhettünk hiányt. Mondjuk erre is egy külön ablak megnyílt, hogy azért a kimutatott hiányunkat a kormányzat utólag pótolja, amit nagyjából meg is tett, és meg is kaptunk év végén. Én azt gondolom, hogy ez a fordulópont, hogy megállt az adósság növekedése, és a legnagyobb fordulat, és amit történelmének neveztem, az az, hogy a fent lévő vagy meglévő adósságunkat, illetve hát mondhatom most a 15 összes önkormányzatét már, a kormányzat át fogja vállalni. Én azt gondolom, hogy ebbe nem is csak a pénzügyi dolgok a fontosak, bár az is, mert ugye egy 25 éves hitelállomány terhelt bennünket, hanem maga a szemlélet kérdése az, hogy várhatóan a jövőben csak annyit tudunk majd fordítani kiadásokra, amennyi bevételünk lesz,
és ezt nagyon komolyan kell venni. Ugye az egyik oldalon már, mint említettem, a ciklus elején megtettük azokat a lépéseket, amik a kiadási oldalt érintették. Én azt gondolom, hogy a jövőben a bevételi oldalt kell végig gondolni, tehát mik azok a lehetőségek, ahol az önkormányzat egyre több bevételre tud szert tenni, működtetni bizonyos ágazatokat, támogatni, munkahelyteremtés, stb., amit egyébként a kormányzat el is vár tőlünk cserében a hitel átvállalásáért. És azt gondolom, hogy itt ezek teljesen új dimenziók, persze nem minden megy zökkenőmentesen, de én azt gondolom, hogy ez a fordulat, ez mindenképpen az elmúlt 25 évben ez jelentős, és én történelminek nevezném. Köszönöm szépen. Köszönöm. Hosszú András. Köszönöm, tisztelt testület. Nem kívántam szólni, de Dénes Zsolt frakcióvezető úr és képviselőtársamnak gondolatmenetére nekem van egy másik megközelítésem. Pénzügyi szakember lévén valóban sok minden egyetértek, hogy ez sokba került, hogy ez finanszális probléma volt, hogy kötvényt kellett felvenni, hogy működtetni kellett az intézményeinket, de amikor valóban Májer István képviselőtársam az új költségvetésről mondott egy nagyon komoly beszédet az előző ciklusban, amikor terveztük az idei évet, akkor megjegyeztem azt, hogy 8 milliárd helyett lettünk 3, és ez gyakorlatilag azt is jelenti, hogy nincs feladat, tehát se pénz, se feladat. És akkor én ezt forszíroztam, hogy gondolkodjunk-e azon, hogy mitől vagyunk önkormányzat. Mitől vagyunk marcali, mitől van nekünk kórházunk, mitől van nekünk Szőcsényünk, mitől van nekünk szakképzőnk, és sorolhatnám még. Tehát ezek már, mint ilyenek, megszűntek létezni, illetve rendkívül kevés befolyásról bírunk ezen intézményeknek a működtetésében, illetve bocsánat, a működtetésében van befolyásunk, csak a szakmai munkában, és csak véleményt tudunk alkotni. Szóval én egyetértek a pénzügyi részével, egyetértek azzal, hogy valóban ez nekünk fájdalmas, adóforintjainkba került, de azt gondolom, hogy a város nagyon jól lobbizott sok területen, amikor cégeket hoztunk ide, cégeket alapítottak, sok helyadóval rendelkezünk, hogy az adósok szavazatot tudtuk teljesíteni. Nem mindegyik önkormányzat lobbizott ilyen jól Soma megyében, Marci egy ilyen volt, és azt gondolom, hogy ez biztonság volt arra, hogy tudjuk fizetni az adósok szavazatot. Szóval inkább elgondolkodnék azzal, hogy mitől vagyunk önkormányzat. Köszönöm szépen. További. Hát ilyen érdekes lett a dr. Dénes úr. Elnézést, nem, talán nem duzzad akkor a vita, hogy ne jönnénk a végére, de csak egy mondat. Tehát ami miatt most én kértem szót, az, hogy megszűntek létezni. Tehát ezt a mondatot azért én szanálnám ebből a testetülés. Tehát ez nem igaz. Tehát léteznek. Az, hogy hogyan léteznek, milyen nehézségeik vannak, én azt, abban most tényleg nem akarok belemenni, mert akkor sokáig tart a vita. Én azt gondolom, hogy nem szűntek meg létezni, és ez egy jelentős dolog. A másik, azért azt is látni kell, hogy valóban, és itt egyébként pont a mi frakciónk volt az 2010-ben, akik azt mondtuk, hogy ne adjuk át a megyei, meg egyéb szervezeteknek, vagy egyéb önkormányzatoknak, hanem tartsuk meg, ameddig csak lehet, mert az a biztos, még kaptam egy gúnyos megjegyzést is, hogy én nem bízom a kormányzatban, a polgármesterben említette, vagy a megyei vezetésben. Igen, én is jobban bíztam magunkban. De azért azt is látni kellett, amit az elmúlt 10 éve vonatkozók szoktam említeni, hogy a gimnázium például micsoda támogatást kapott még a mi ciklusunk előtti ciklusokon keresztül. Tehát az elmúlt 10-15 éven keresztül ezek milliárdos támogatások voltak, és én azt gondolom, hogy a központi finanszírozás csökkenésével ez nem nagyon volt tartható. Tehát azt gondolom, kényszerhelyzetben is voltunk, meg képtelenség lett volna ennek a fenntartása. Én nagyon jól emlékszem, a polgármester akkor azt mondta, hogy ez 260 millió volt, ha átadjuk, annyival könnyebb lett volna a költségvetésünk, azt mondta, akkor ne is üljünk le tárgyalni, mert nincs miről tárgyalni, és mégiscsak meg tudtunk egyezni, és mégiscsak megtartottuk egészen az átadás, a felelőtt átvállalásig ezeket az intézményeket. És lehet ezen vitatkozni, én azt gondolom, összességében, hogy ez a legjobb utat választottuk, az egy másik dolog, hogy ezek az intézmények itt vannak, és itt van a kórházunk is, itt van a szakrendelőnk, itt vannak az iskoláink, és én úgy gondolom, hogy a polgármester úr is, meg mindkét frakció ezt kötelességének érzi
ha jogilag nem is vagyunk a feladaté felelősek, de azt gondolom, az, hogy legjobban működjenek a dolgok, azért továbbiakban is, amit lehet és erőnk engedi, minden intézmény mellett kiállunk, és én ezt... Én nem érzem, hogy kevesebbet az önkormányzat ettől, viszont a megmaradó feladatokra kellene több hangsúlyt fordítani. Egészségügy, alapellátás, mondhat a fogás, stb. Van rengeteg feladatunk továbbra is, én azt gondolom a következő ciklusban, vagy következő évben is ezeket kellene sokkal inkább górcső alá venni, hogy a megmaradt szűkebb feladatunkat hogyan tudjuk még jobban teljesíteni. Köszönöm. Marhard József, Dana Lednicki István. Tisztelt polgármester, tisztelt képviselőtestület, csak a Szőcsényre való reagálást mindenképpen meg kell tenni. Tehát Szőcsény azzal, hogy 2013. augusztus 1-ével a Vidékfejlesztési Minisztérium által fenntartott intézményhálózathoz csatlakozott, illetve ennek részévé vált, azáltal kapott egy olyan óriási lehetőséget, ami az önállóan működő és gazdálkodó feladatkörben, illetve működési lehetőségekkel azt gondolom, hogy jól él. Bizonyára mindenki számára ismert, hogy azért a Szőcsényben járó diákok 40%-a marcal, illetve marcali környéki diák, tehát továbbra is ugyanúgy ellátjuk a városoktatási palettáján a kínálatunkkal az mezőgazdaság, illetve az agrárképzés iránt érdeklődőket. Továbbiakban pedig azt tudom mondani, hogy ahogy az évtizedeken át hol így, hol úgy, hogy a járás, hol az önkormányzat, hol minisztérium fenntartásban volt Szőcsény, mindig a város érdekét szolgálta, és ez a jövőben is így lesz. Nyilván nagy örömünkre szolgál, hogy a Vidékfejlesztési Minisztérium a fenntartónk, ezáltal a működésünk stabilabb és biztonságosabbá vált az elmúlt időszakban. Köszönöm. Lednicki István. Mester úr, tisztelt képviselőtestület. Hát ugye eltértünk messze a előterjesztésnek a konkrét tárgyától, de egy rövid gondolat mellett azért elmondanék én is. Én nekem a véleményem alapvetően talán a Andráséval egyezik, nem csupán csak, mert egy frakcióban vagyunk, hogy koncepcionálisan két dolog van, hogy egyrészt az önkormányzatoknál maradnak bizonyos intézmények, vagy az intézményeknek a zöme, vagy pedig ezt centralizáltan működtetik, és a választott testületek fennhatósága alól kikerül egy úgynevezett kinevezett hivatalokhoz, illetve intézményekhez. Ezen régen ugye önkormányzat hatáskörébe tartozó intézmény, gondolok itt iskolákra, kórházra, építési hatóságra, járáshivatalnál ugye azért sok minden van, ami mondjuk polgármesteri hivatalhoz tartozott. Ugye ez két különböző elv, azt hiszem, hogy az egyik azt mondja, hogy centralizálja, és úgy tartja jobbnak a működését. Azért ebben benne van azért kicsit az, hogy a választott testületek, nehogy Isten, teljesen, hogy mondjam, egy kicsit kirekesztődjenek ennek a felügyeletéből. A másik elv pedig az, a másik oldal, az a elképzelés szorgalmazó, hogy ami helyben van, ezt mondják, amit nem tudok kimondani, a szubszidiaritás, ugye, biztos tudjátok, elve, azokról a dolgokról itt helyben történjenek a döntések. Azt, hogy hogyan tudtuk ez utóbbit megvalósítani, és ehhez azért a Fidesz frakció is ugye elég keményen ragaszkodott, hogy ez így is legyen, ugye, hát gondoljunk, amire te is utaltál, az gyakorlatilag végig lehet az önkormányzatiságnak a időszakába 90-től tekinteni, hogy milyen eredményeket tudtunk elérni. A centralizált vonalon, hogy hogyan lesz, azt nem tudjuk még. Annak még idő kell, hogy kifussa magát. Biztos, hogy számtalan gond és probléma felvetődik már, azt látjuk, vagy elszenvedjük, mint benne levő ember, és itt beszélhetnénk a kórházzal kapcsolatos problémákról, azért az iskolákkal kapcsolatos problémák is megvannak, de ez még nem azt jelenti, hogy ebből még nem alakulhat ki valami, hogy mondjam, jó is. Én nem látom nagyon, de az optimizmus az legyen töretlen ilyen vonatkozásban. Az viszont kétségtelen tény, hogy az önkormányzat feladata, bárhogy is mondjuk azt, hogy ott van az alapellátás, meg egyéb, azért lényegesen csökken. Lényegesen csökken. Mármint a választott testületnek a feladata.
és ezáltal hát azt is mondhatnánk, hogy a felelőssége is csökken, de nem fog csökkenni. Azért a lakosság azokat fogja számon kérni az iskolák alakulásáról, a kórház alakulásáról, a mondjuk a kulturális intézményeket nem mondom, mert éppen kivételesen még a önkormányzat tulajdonában, illetve fenntartóság alatt van, de ettől függetlenül ezen kérdéseket igenis a választott képviselőknek a felelősségévé fogják tenni a lakosok, annak ellenére, hogy az eszköze, ami a kezében van, meglehetősen csekély. De hát ugye ezt az ellentmondást, hogy lehet áthidalni, az a következő testületnek lesz a, és testületeknek lesz a gondja leginkább. Én mindenképpen azt szeretném, hogy azért a város javára tudjanak mindenképpen lobbizni, bármilyen úton, módon, akár áttételesen, de hát ugye közvetlen döntési hatásköre ezekben nem lesz. Azért az előterjesztés pontos előtárgyához visszatérve, az kétségtelen, hogy rendkívül jó dolog, hogy adósságkonszolidáció megtörténik, és azt hiszem, hogy ez nem csak, hogy levegőhöz juttatja az önkormányzatot, hanem elvileg fejlesztési távlatokat is megnyithatna, ha nem maradna jelenleg is az az elképzelés, illetve hát az a módszer, ami eddig sem volt ugye tökéletes, és ugye egyre nagyobb kérdőjelek fogalmazódtak vele, szembe meg nem csak nem a frakció részéről, hanem sőt, inkább a kormányzat részéről, hogy ezek a célzott, megmondom, hogy neked városközpontot kell fejlesztened, jellegű pályázatok, rendszerekbe, hogy ez mennyire tartható fönn, és mennyire kellene akkor legalább a fejlesztés vonatkozásában a városoknak, önkormányzatoknak valami lehetőséget adni, azt nem tudom, hogy mennyire lehet elérni. Jó lenne, hogyha el lehetne. Köszönöm szépen. További szándék még mindig van. Gódos Árpád. Köszönöm szépen. Csak Lednici képviselőtársam említette, hogy nagyon átértünk a napirendhez, és ugye az előterjesztés a 2014. évi adósság konszolidációról szól, és azért gondoltam hozzászólni, mivel hogy megtörtént az, amit mindannyian ebben az országban szerettünk volna, és szeretünk, és mindegyik frakció azt mondja, hogy történt valami, és ez a lényeg, hogy valami történt, felszabadították az önkormányzatokat, megszabadították az adósságtól, és amilyen itt a polémia folytatódott egy kicsit hosszabban, de hála Isten, szerintem az, hogy ki fog derülni, hogy ez a dolog, amit most változtatás vagy változásképpen a kormány tesz, az pozitív irány lesz, vagy pedig negatív, ahogy Lednicki képviselőtársam is mondta. Tehát az idő fogja ezt megmondani nekünk. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon szerencsés és nagyon jó döntés volt. Köszönöm szépen. További. Kisné Molnár Ágnes. Képviselőtársamhoz szeretnék szólni, hogy ugye azt mondta, hogy a feladatok kiüre esettek, tehát az önkormányzat kiüre esedett. Hát itt van nekünk egy új önkormányzati tulajdonú cégünk, ami az országban mintaszerűen átvette a feladatot az előző cégtől. Január 1-től a lakosság hulladék elszállítását megoldottuk. Tehát akkor buzdítom, hogy az OTP-nél lobbizzon a cégünk érdekében, bármi segítséget elfogadunk. Köszönöm. További. Nincs. Azt gondolom, hogy nem reagálok semmire. Tekintettel arra, hogy ha elkezdeném, akkor egy órát kellene minimálisan beszélnem, mert ugye jó pár tévedés elhangzott, jó pár olyan dolog, ami nem úgy van, például a hitelfelvétel továbbra is, már csak megkívánom jegyezni. Méghozzá van olyan hitelfelvétel, ami ez nem is kell a kormány hozzájárulása. Tehát az eladósodás újraindulhat, ezt csak azzal szeretném jelenteni, hogy a nagyvárosok élni is fognak vele, mint ahogy már van is ilyen hír, hogy valaki megtette. Azt követően, hogy konszolidálták, mindjárt meg is indult abba az irányba. Én egy mondatot tennék csak hozzá, azt gondolom, hogy meg kellett volna tenni egy lépésben. Tehát teljesen fölösleges volt ez a két lépéses játék, meg igazán meg kellett volna tenni a választások után két héttel, hiszen mindenki tudta, már kb. Is benne élt a rendszerbe előtte, hogy ez meg fog történni.
De visszatérő napirendhez, aki napirenddel egyetért, azt kérem készfenntartásra szavazzon. Ellene egy, senki. Egy hangon a testület elfogadta. A napirendek vége. Kinek van interpellációja, kérdése az zárt ülés előtt? Körösi András. Tisztelt képviselőtestület, tisztelt polgármester úr, lakossági megkeresésre kértem szót. Az egyik ilyen dolog a közvilágítással kapcsolatos. A mellettünk lévő Rákóczi 6-10-es tömbház északi részén lévő játszótéren 2013. szeptembere óta a közvilágítás nem működik. Tehát ez 3 kandalábert jelent. Tudomásom van róla, hogy a Városüzemeltetési Iroda már több alkalommal írt a közszolgáltatónak levelet, de egyelőre még nem történt semmi, és az is a probléma, és megértem az itt lakók felháborodását, hogy mivel annak idején, amikor ez a tömbház készült, garázsok nem igen készültek hozzá, tehát akik itt laknak, azok bent a belső területen parkíroznak, és nehezményezik az, hogy sötétbe tartják, tehát közbiztonsági szempontból nem biztos, hogy megfelelő, illetve én nehezen tudom elképzelni, hogy egy közszolgáltatási szerződést olyan tartalmazó, hogy több hónapig egy ilyen hibát ne lehessen kijavítani, hogy kérem ezzel kapcsolatban a polgármester úr intézkedését. A másik a hulladékkal kapcsolatos. A tegnapi lakossági fórumon is felvetődött, az egyik közös képviselő szólt róla. Tömbházaknál van általában ezzel probléma. Az elmúlt évben többször tapasztalták azt a tömbházak, közös képviselők, hogy a hulladékot vannak, akik gépkocsiról vagy kerékpárról megállnak az út mellett, és belerakják a hulladéktárolókba. Ez most már a decembertől kezdődő időszakban odáig fajult, hogy 10-15 kilós nylon zsákokba rakják le. Természetesen a társasház próbált úgy védekezni, hogy lezárta a hulladéktárolókat, de most viszont azt tapasztaljuk, hogy ilyen 10-15 kilós zsákokba rakják a hulladéktároló mellé, és természetesen a közös képviselő más nem tud csinálni, és itt is föl vannak háborodva a lakók, hogy a háztömnek, a lakóközösségnek kell utána rendezni ezt a dolgot. Most ezzel kapcsolatban a önkormányzati rendészet vezetőjével beszéltem. Azon kívül, hogy a járőrözést többször is végrehajtják ezeken a területeken, lehetségesnek tartja azt, hogy amikor az új kamerarendszer beindul, akkor mobil kamerákat rakjunk olyan helyekre, ahol ilyen dolgok előfordulnak, de nyugodtan mondhatom, amivel többször találkozom, a szelektív hulladékszigetek és környéke, a Táncsics út, a Liszt-Ferenc út elején, illetve a régi Nagy ABC, a könyvtár parkolója északi részén kihelyezett szelektív gyűjtőkre. Én itt ott mindig tapasztalom, hogy ki vannak pakolva ezek a zsákok, és ez biztos, hiszen a közszolgáltató kiüríti ezeket, de újra termelődik. Tehát ezeket mindenképpen. A másik dolog pedig, ahogy lakógyűlésen is beszéltünk róla, szóval tudom, hogy most a közszolgáltató Nonprofit Kft.-nek rengeteg dolga van az átállással kapcsolatban, de igenis meg kell azt nézni, hogy akik felmondják a szolgáltatást, vagy egyáltalán szüneteltetik, vagy mindenki csatlakozott ehhez a kötelező közszolgáltatáshoz. Tehát ennek is célszerű lenne utána nézni. Köszönöm szépen. További volt Dos Árpád képviselő úr.
Polgármester Jedzőszony, a Boronka Városrészi Költségvetési Fórumon hangzott el több probléma, és ezek közül, hisz polgármester is jelen volt, de kötelességemnek tartom elmondani és kérni itt is, hogy kerülje jegyzőkönyvbe az interpelláció, hogy ott kérik a lakók, hogy a polgármester úr, illetve az önkormányzat járjon el és a volánnal egyeztessen, mivel ilyen távolsági autóbuszok nem állnak meg, és idős embereknek, illetve egyáltalán a lakosságnak be kell utazni azért Marcaliba, hogy innét Marcaliból haladj mondjuk Kaposvár irányába, holott ott van egy busz megálló Boronkán, hogy ebbe kérik a segítségét az önkormányzatnak. Köszönöm. További. Rákóczi 6-10 közvilágítás problémája, természetesen újra jelezni fogjuk a szolgáltató felé egyértelműen azzal, hogy megnézzük, milyen szankciókat lehet alkalmazni, és a fél éve valóban nem csinálják meg. Hulladék probléma. Ugye a hulladék problémára az igazi megoldást végsősorban azt fogja adni, hogyha sikeres az a pályázatunk, amelyet benyújtottunk közösen a környező településekkel, amely a szelektív hulladékgyűjtést már a házaknál megkezdené, tehát egy közvetlen gyűjtés, az akár azt is jelenthetné, hogy a tömbházak lépcsőházaiba is egy kisebb edények kihelyezésével ez megindulhatna, és az sok minden belejét tudná venni ennek az állapotnak. Addig pedig természetes, hogy a megelőzés, a szankció minden eszközét a rendészet bevonásával és más módon is fogjuk érvényesíteni. Volt már egyébként máskor is olyan, amikor a különféle város széleken, erdőszéleken szórtak el rendszeresen szemetet, hogy sikerült beazonosítani, hogy ki volt az, mert mondtak, beadtak bent olyan levelek, címzések, egyebek, ami alapján aztán ezt meg lehet oldani, és ennek nyilvánosságot fogunk adni, hogyha ilyen történik. Talán visszatartó ereje lesz akkor. A szelektív lerakók környékére is. Boronkai Fórummal kapcsolatban így van, ahogy az képviselő úr mondta, ott voltam. Tehát hallottam, és ott is megválaszoltam, hogy természetesen el fogunk járni, sőt hozzáteszem, hogy Gyótán is felvetették. Tehát a volán egy alapvető probléma ilyen szempontból, csak azért jegyzem meg, hogy 100%-os állami vállalat, visszautalva az előbbi polémiára, hogy jó olyan nagy államosítás. További? Nincs. Köszönöm szépen, nyilvános ülést ezzel lezárom, zárt üléssel folytatjuk.